Karácsony van, ünnepeljünk, azt mondták. Csak egy szolíd kis buli a kollégáknak. Bedobunk pár italt, kieresztjük a gőzt. Semmi durvulás. Boldog karácsony, Jeremy! Fasza este volt, mi? Hoztam kóstolót a sajtából a ma esti karácsonyi bulira. Jól hallom, karácsonyi bulit szerveztek ma estére? Szó sem lehet róla. Oké, buli lefújva. Egy frászt. Hé, barom! Nem zavar, hogy rád nézek? Épp azt mondom, hogy nem lesz itt semmiféle buli. Nem viccből mondtam. Hé, ezt most fejezd be, megértetted? Ha valakinek közösülni támadna kedve, azt kérem, ne céges területen tegye, menjetek a szomszéd parkolóházba. Csináljatok sok céges szerelem gyereket! Karácsonyi tikidogi! Ó, elnézést! Hé, télapó! Akarsz bulizni? Imádom ezt a céget! Azt hiszem, át akart lendülni.